Sziasztok, srácok, én Benni vagyok, és itt van velünk Miklós. Miklós, nem köszönsz? Nem köszönsz? Elindítottam. Köszönjek? Igen, a srácoknak. Na, végre. Most tüzeredezni fogunk. Éppen. Egyeztünk, Szófi. Nyugi, hagyom magamot, esküszöm. De úgy azt mondtam, oké. Oké? Igen. Na, beállítod a pályát. Várjál! Beállítottam egy újfajta pályát, és nagyon menő. Mondd a nézőknek, hallanak a nézők? Igen, hallanak. Bocsánat, ha egy kicsit köhögök, csak beteg vagyok. Az a neve a pályának Magyarok. Látod? De nekem nem jó, mert ha beállítom, mert nekem rendesen olyan lesz, hogy nem, mint nekem. Nekem kell csinálnom, mert jobban meg tudom csinálni. Enyém ilyen kis új pálya lesz, enyém új. Nagyon menő. Csinálok én egyet. Légy szíves! De ott 5000 nyersanyagunk lesz, az enyémbe meg 10 millió akár. Tényleg? Beállítottam, mennyi lesz. Gyere már! Indítod el, amikor szólok, oké? Átellenőrzöm, hogy olyan, mint az enyém. Hát nem ugyanannyi, akkor is nagyon sok van. Képzeld el. Populáció mennyi? Valamilyen varázsanyagban, nem tudom az mi, virág, az 73.400 van, a fából meg 47.700 van. Volt egy kérdésem, tudsz angolul? Nem. Miért? Hát az baj. Miért baj? Mert a játék angol. És ehhez kell angol tudás. Miért nem mindegy? Tudok angolul, az a jobb. Na, belépsz a pályába? Nem találom. Látom, hogy magyarok, de átellenőrzöm. Itt vagy. Ez te vagy. Nagyon kevés. Nem baj, gyere be. Gyere. Nem. 1v1. A populáció 40, meg 50. Az lófilé. Nem baj, gyere. Ki lehet lootolni simán. A populáció 40. Várja. Ez lófilé, bakker. Nem jó. Akkor megyek egyedül, na cseh. Bejössz, akkor nem? Csinálok én egyet. Ja, én nem tudom, milyen pályát állítottam be. Oké, akkor beállítom, hogy több hús legyen, oké? Nekem magyarok 2 lett. Várjál, beállítom, hogy mennyi hús legyen akkor. Mindent beállítok. Most már örülsz neki? Csak gyere be. Beállítom. Te az enyémbe. Az enyémbe elmondjam, mennyi hús van. Na, megvan. Enyémbe 1,0,0,0,0,0,0. Nekem még több. Meg nekem rengeteg nagy a populáció. Gyere már be. Nagyon kevés a populációt állítsad. Most állítom. Annyit mondok, a populációt nyom meg 1,0,0,0,0. Legalább 10 nulla legyen ott. Mind a 2-nél, meg a kajáknál is. Ennyi nulla is jó, nézd. 1,0,0,0,0. Annyi is jó. Nem, az nagyon kevés még nekem.
Mi az? Elrontottam. Mit rontottál el? Gyere be! Jó. Még állítom a cuccot. Hát, még azért állítsál. De populációt még mindig nem állítottál. Most állítom. Mi az a populáció? Az angolul a populáció limit, az azt jelenti, hogy az emberek limite. Nem lesznek benne emberek, azért 1v1. Azok az emberek, amiket legyártunk. Atyám, ha nem tudsz angolul, miért mutattam ezt a játékot? Na, ennyi 20 szerintem már jó lesz. Még nem is jöttél be? Akkor beívok valakit, és megyek egyedül, nocsán. Bejössz, akkor nem? Azt se tudod, hogy mi az, hogy populáció. 2. Itt vagy. Bejöttél. Nem. Én abból kilépek. Én olyan némettel, hogy ilyennel nem fogok játszani. Hát ki is dobtam. Inkább magától lépett ki. De még mindig kevés a populáció. Most már mindegy. Elég kéne a 400 populációval. Nézd, de menőpályát csináltam. Itt. Ilyet még én is be tudok állítani. Ja. Milyen szar populáció már? Hol a csapatom? Szerinted? Nem, én ezt nem kilépek, nem. Akkor játszok egyedül, nocsa. Nem maradok. De próbálom. Ezt úgy utálom. Amúgy a várunk mellett van egy csomó ilyen szellemleidéző. Azt tudtad? Hé, te milyen színű vagy amúgy? Fehér. Mellettem van. Adok egy esélyt ennek a módodnak. Többet nem játszok ezzel a móddal. Miért? Szarul. Nagyon menő ez a pálya. Igen, a pálya menő, de hogy a nyersanyag nekem nagyon pici. Mi? A nyersanyag. Mert nyersanyagból kell egy csomó. Azért mondom, hogy nyersanyag nagyon kevés, mert a nyersanyag elmondom neked mennyi. Lenne jó. Akkor állítsd be ezt a pályát. Ez a kör után. Amennyit én állítok. Akkor Jó füléket állítasz be. csak mondom, ebbe a verzióba Mita emberek nagyon jól játszanak. Ilyen, mert talán úgy állított be őket, hogy nubok. Nem, azt állítottam be, hogy prók legyenek. Kevés. Én ezzel majd nem fogok tudni játszani. Mondjuk én már nyertem mondjuk 1v1-be egy hacker ellen. Na most már sokkal jobb. Nem mutatom meg, hogy csak sok nyersanyaggal vagyok jó. Megnézem közben. Amúgy te még nem nyertél hacker ellen, nem? Még egyszer se. Én hacker ellen már játszottam. Hogy? Volt egy magyar barátom, és hacker volt. És legyőzted? Easybe. Na, én inkább gyártok most lovagot, azért több ezer gyártóm van most éppen. Fogok gyártani szellemet is.
Itt a házat körül van egy csomó ilyen szellemleidéző cucc. És azt... Na srácok, közben... Na, most vágom a videót. Na, visszatértem. Csak kifagyott a gép. Inkább laptop. Na. Megvallak, hogy gyere egy V1-be. Nézd! Srácok, ki van írva? Magyarok 2. Magyarok 2! Mindig arra menjetek, akkor valaki játszik. Nem engedi, hogy izé. Na végre. Most meglátjuk ki a jobb. Nem dobod be, tényleg? Tényleg? Nem dobod be, tényleg? Engem se. Na, be... Csinálj, na végre. Na most meglátjuk ki a jobb. Nem tudod, hol van a csapatom. Ja, de tudod, mert fekete a színem. Ó, de jó lenne, hogy sötét-zöld lenne a csapatomnak a színe, és akkor nem látná meg. Mi vagy? Ajjaj. Jó, itt vagy? Jön. Itt vagy. Megtaláltad a csapatom? Már is gyártokkal kezdem. Kapsz 25 perc összeszedés magadnak. Utána én nem kíméllek. Magadnak meg azt a keveset. Mi? Magadnak meg azt a keveset. Milyen keveset? Mit babogsz a kicsi száddal? Ezt el kellett sűrűnöm. Te meg egy baba vagy. Magadról beszélsz? Nem, rólad. Na ilyenkor mi van? Eléggé önmagadról beszélsz. Vagy akkor szálljál, ha levernek. Te érdekel? Elmentem a kocsi. Akkor szálljál, ha én nyerek. Tényleg? Tényleg? Én már ittam vodkát. Már 11 éves vagyok. Azóta nem beszéltünk. Hát nem nagyon annak látszol. Adjam! Nekem eléggé egy éves. Egy éves. Meg is változtam, adjam! Most, hogy egy éves mondtam, hanem csak a barát. Laci bácsi! Megjött Laci bácsi a tanyáról. Meg is változtam. Tanyár úr! Mi van, viccelődök? Elnézést, tanyár úr! Elnézést, Pucka úr! Várjál, megjött Jacibá. Jancsibá megjött a vodkából. Vodkaboltból megjött Istvánbá. Láttad, hogy megváltoztam? Mi van, túl sok gyártóm van? Megnézem nek... Te most miért adtad fel? Nem feladtam, kikresselt a játékon, és belőtt egy üzemomba. Oké, akkor mentem téged támadni akkor már. Nem
húzol. Mi? Gyere! A neved az a... Most kiléptél a pályából, és azt jelezte ki a nevedhez, hogy noob. Mi? Most kiléptél, és azt jelzi nekem, hogy a nevedet... Nekem most a nevedet úgy jelzi, hogy noob. Mert kiléptél a pályából. Nem kiléptem, kidobó. Akkor kidobott. Bejöttem. Mehet az 1v1. Nem dobta be. Nem dobott be engem sem. Csinálj gyors. Rengeteg populációnk lehet. Bemész ma még? 50 000 populáció lehet. Én már mindjárt nem játszok, mondom. Na végre megcsináltad a Én ma játszottam utoljára. Na végre megcsináltad a pályát. Elmondjam, mikor játszottam utoljára? Ma reggel. Na hol van a csapatom? Meg vagy. Ó, mi? 14, 15, 10... Mikor fog elkezdeni a... Ebből mellettem. Tudom. Annak örülök, mert már is kinyíllak. Hozzá nem jött be. Látom, csinálod a faladat, mint szokásosan. Csináljunk egyszer egy olyan meccset. Fogunk egyszer csinálni egy olyan meccset. Amiben nem lehet falat építeni? Igen. Ugye, Easy tornyok! srácok, benne vagytok? Akkor össze fog gyűjni legalább 20 feliratkozó. Ne iratkozzatok fel! Ne, mert az nekem a hírnevem fogja bánni. Akkor azonnal lájkoljátok ezt a videót! És iratkozzatok fel rám! Nem csak Mennyire is? Ja, amúgy csak mondom, azért mondtam ezt, mert legyen egy olyan videó. Figyelj, lerombolom a falanymat. Hát, már is megcsináljuk ezt a vizét. Tessék, megcsináljuk. Már is, oké, benne vagyok. Akkor, srácok, akkor mégis nem kell annyi feliratkozó. Akkor most megcsináljuk. Ez már is mennyi gyártom van. Nézd meg, mennyi gyártom van. Te meg nézd meg, mennyi tornyom van. Látom. Minden helyen van torny. Alig találom, meg a várom. Elhiszed? Olyan fekete. Ragyj meg a... Írja le a kommentekbe neki, hogy no! Amúgy nem, írjátok meg, hogy én vagyok a nem játszottam már több napja. Hát én is már több napja nem játszok-e. Mindig pró vagyok. Másokan ma játszottam utoljára. Utána csinálunk egy kocsis videót, olyat még soha nem csináltuk. Hogy érted, hogy kocsis? Tudod, ez a kocsis videó, ahol meg kell ölni egymást. Lehet valaki ismer azt a játékot, srácok.